egy szép májusi napon mindenki eljön, akit érdekel. Mi megkerestük a dél-dunántúli Nordic Walking trénereket, hogy hozzák el a csapataikat, és felvettük a kapcsolatot Somogyba, Baranyába, Tolnába és Baján a Nordic Walking trénerekkel, akiket a Testnevelési Egyetem instruktora képezett ki, és találtunk egy nagyon jó helyet itt Dombóváron, ahol hagyományosan kiépült jó Nordic Walking pályák és pártoló emberek és vezetők vannak. Magyarország egyik Nordic Walking központja Dombóvár, és úgy gondoltuk, hogy ezt a rendezvényt itt szerveznénk meg. Sok tisztelettel köszöntünk mindenkit, az Dél-Dunántúli Természetbarát Szövetség, a Tolna megyei Természetbarát Szövetség és a Delta Turista Egyesület. Pont azon gondolkodtam, hogy a Zolival mióta ismerjük egymást, de aztán nem számolgattam, mert a múlt évezredre nyúlik vissza már az ismerettségünk, még hajdani ODK-s időszakból. És azért nem véletlen az ODK-nak az óriási nagy szerepe abban, hogy szerintem azok, akik hajdanán középiskolásként ezeken a nagyszerű túra rendezvényeken, akár Tolna megyében, akár az országban részt vettek, azok közül ma szerintem nagyon sokan nordikolnak is, hiszen a természet, a gyaloglásnak a szeretetét akkor magunkba szívtuk, és most egy kicsit fokozzuk azzal, hogy egy segédeszközt veszünk igénybe, amely csak ugye akkor segédeszköz, ha valaki elsajátította a helyes mozgást, amúgy meg egy nyűg. Én nem egy nordikos, botsportos túrán vettem részt, amikor már az első fél óra után volt, aki lerakta a fűbe, és azt mondta neki, ez nem kerül, ezzel nem tud menni, mert nem figyelt oda akkor, amikor oktattuk, és komolyan elmondtuk, hogy is kell azt használni. Hát gondolom a jelenlévők közül azért többen vannak már, akik tudják, hogy a botot milyen módon kell használni, és a mozgást azon hogyan kell elsajátítani. Talán furcsának tűnik, hogy polgármesterként ilyen szakmai kérdésekbe megyek bele. Ez azért van, mert Dombováron talán mondhatom azt, hogy az első voltam, aki megjelent a bottal, egy ausztriai kirándulás és egy ottani Nordic Akadémiának az elvégzését követően. Hát akkor a helyi internetes oldalakon mindenféle szép dolgot írtak rólam. A legfinomabb talán az volt, hogy ez hülye, hogy így sétál. Utás. Erről gondolom már, akik vettek részt képzéseken, azok sokat olvastak, vagy tudják az előadásokból. Itt vagyunk a Kondavölgynek a kapujában. A Kondavölgy Dombovárnak egy természeti értéke, egy nagyon nagy természeti értéke, úgy, hogy tulajdonképpen olyan országosan nagyon nagy különlegesség ebben a völgyben nincs. Szerintem abban van az ékessége, hogy keresztül halad szinte a belvároson, majd látni fogják, ahogy haladnak északi irányba, és azért mind a növény, mind az állat és mind az élettelen földrajzi értékei azért nagyon szépen össze vannak itt gyűjtve. Tájékoztató táblák is fogják ezt majd bemutatni. És pár évvel ezelőtt, miután polgármester lettem 2002-ben, kezdtük el tulajdonképpen rendbe tenni. És a dombováriak akkor jöttek rá, hogy micsoda értékük van, majd főleg amikor eljutnak egy 15 perc múlva a szállásléti tónak a környékére, ott az érdemes. Jó. Következőnél törzsközéssel. Lehet, úgy is csinálnak neki, hogy a nyakába teszi a botot, de aki nehezebben gondolja, hogy kinyújtja előre a botot, és még törzsközés csinál. Előre. Folyamatosan között, öttől jobbra, öttől balra. Nem, alig mozog, mert én itt vagyok rajta. Nem, nincs lerögzítve teljesen. Nem mozog. Csak le van téve, ez mozdítható. Jó, ez egy egész. Igen, de nem álltam meg, már biciklivel mentem le. Adival laktak? Adival laktak, és a sárkába. Igen. Ugyanítan. Jaj. A könyvtáros hölgyeknek már azt mondom, hogy